Jaj, jaj Isten, mi ez? Valaki itt kajált az út szélén. Szavasz! Utolsó pillanatban elkaptam. Szavaztok! GPS az meg azt se tudja, hogy mi van. Nézd, basszeg, ez a hülye miért erre megy? Hát hosszabb! Hosszabb! De hát nem érti a GPS. Nyuszi motor, vegan kotor. Nekünk nem mondja meg senki, hogy merre menjünk. Szavasz! Ha sávolint vissza, az dupla? Az dupla pont? Oh, baszki! Azt a kurva! Raktak ide egy fekvőrendőrt? Faszom! Na ez az, amit nem szabad, mert már lógók át a túloldalra. Ezeket kéne megtanulni. Na mert itt is bejövök izébe, belsőbe, és megyek ki a külsőre. És úgy döntöm rá. És ugye a belsőbe jövök vissza. Ez akkor szarabb, hogyha hirtelen megtörik a kanyar, mert akkor úgy átmész szembe, mint a kurva élet, az biztos. És az a probléma, hogy akkor ijedsz meg, ugye, amikor beérsz a felezővonalhoz, és úgy érzed, hogy na bazd meg, átmegyek, ráfékezel, és akkor a motor az puff, kiegyenesedik, azt még jobban átmész a faszba, és esélyed sincsen. És azt hiszem, arra mondta Easy Frey, hogy olyankor kell bátoraknak lenni, és ledönteni még jobban a motort, és akkor beveszi a kanyart. Tehát vagy bátor vagy, és lejjebb döntöd, és vagy beveszi a kanyart, vagy elcsúszol, vagy átmész a szembesávba, és forgusba az árokba. Tehát igazából, ha ledöntöd, akkor még jól is kijöhet belőle. Ha megérsz és ráfékezel, akkor meg biztos, hogy kuka. Tehát ennyi. És azért nem tudom, hogy nekem ez a kanyarvétel, ez a kanyarív, ez helyesen